Balihós kacok! Mai videóban ilyen gyurmaszlájmot fogunk készíteni. Ez nagyon jó volt. Meg is mutatom nektek közelről. Csám. Ez egy gyurma slime valami. Nagyon egyszerű, nincsen benne se ragasztó, se borax, se semmi aktiváló. Mondjuk az enyémben lehet, hogy még kellett volna. Ja, itt van ez is, meg ez is belevaló. Amiből még teszek is bele. Na, és akkor majd mindjárt mutatom nektek a dolgokat, hogy mi lesz itt. Először is kell nekünk egy kis edény, amiben elkészítjük a slime-unkat. Abba a kis edénybe kell raknunk lisztet. Igen, először liszt. Vagy hát mindegy, milyen sorrendben csináljátok, de hogy így liszt, én most ezt rakom először. Lisztet függ, hogy mekkora lesz a slime-otok. Gyurmátok. Mellé ment. Jó, ezt most felseprem. És sikerült felseprelni, és tele van majdnem ez a kis szóval ezzel így meg is leszünk. Jó, most jöhet bele a bármilyen tusfürdő. Igazából csak annyi a lényeg, hogy tusfürdő legyen. Vagy a kézi szappan is jó. Folyékony szappan. Én most inkább tusfürdőt raktam bele. És itt van nekünk egy mix pálcánk. Ebben most rakunk testápolót vagy kézkrémet. Kézkrém a recept, de nekünk testápolónk volt itthon, ami egyébként nagyon jó kézre. Szóval mi most ezzel oldjuk meg. És egy pitike víz. Jó. Hát egy picit sok. És ezt most keverni kell. Ja. És még úgy kell adagolni majd a dolgokat, ahogy jó annak a cuccnak. Mindjárt jövök. Ezt még kell egy picit keverni, de semmi baj, meg leszünk. Meg kell bele néha lisztet rakni, bármit rakni, és igen, nem baj, ha ilyen állagú. Igen. Igazából én ki is szórom ide az asztalra, mert én már úgy érzem, hogy ezt gyúrhatom kézzel. Szóval mindjárt jelentkezem. Jaj, nem jön le. Szóval ehhez még pici víz, csak egy pici kell. Felcsomag. Igen. Oké. Szóval, ja, ez már egész jó. Egészen olyan, mint ez. Ezt azért receptet a YouTube-on láttam, viszont én raktam össze a végleges receptjét, amit most én mutatok be, mert a víz az nem volt hozzá, meg hogy majd még meglátjátok, mi lesz a végén itt. Megpróbálunk hozzá csillámot adagolni. Jaj! Hú, de nehéz ezt gyúrni. Na jó, mindjárt jövök. Összeállt a dolog. Oké. Még ez egy picit ragacsos, de nagyon még csillámot kell belerakni, mert ha sok lesz, júj, de sok. Az a kis figyis az ott már nekem úgy sok. Legalábbis nem tudom, mert ehhez nem kell ugye csillám. Szóval... Ja. De egyébként a vizet azt én találtam ki hozzá, mert azt másik receptben láttam, de hasonló volt a recept egyébként. Csak tusfürdő volt, meg liszt, meg egy pici víz. Meg ugye színezés. Hát gyerekek, csillámos ez. Igen, annyira csillámos, hogy kimegy a szememtől. Szóval nincsen benne egy pici csillám sem.
Itt még van egyébként a dobozkájában egy nagyon mini. Júj, leesett. Nem baj. Szerencsére nem fog meg semmit, nem lesz semminek baja tőle, csak azért hajatokban, meg ruhátokban ne kenjétek. Igen. És... aha, ez ilyen, ugyanolyan. Akkor keverjük őket össze. Ez de nagy. Igen, gyerekek. Itt nekem, ő már egy nagyon régi változata neki. Szóval bontsuk is ki, és új, de undi. Hát szerintem én ezt úgy dobom ki, ahogy van, így ízése. Mert emlékszem, úgy tudtam, hogy bekentem testápolóval, mert nagyon-nagyon száraz volt, gyerekek. Jézusom, azt nem lehet nektek így elmondani, hogy mennyire száraz volt. Na, de jó. Egyébként itt még lehet hozzá vizet adni, meg sampont, meg bármit igazából. Tudtam hozzá. Jöjj, ez picit, mintha sok lenne. Júj, 6 perces a videó, gyerekek. 6 perc. Na jó, mindjárt jelentkezem. Belemasszírozom a testápolót, mert még azt is raktam hozzá. És ja. Egyébként közben rájöttem, hogy ez tusfürdő, nem sampon, mert azt mondtam, hogy nyugodtan adjatok hozzá még testápolót és sampont. Shampoo. Hogy mi ez Isten. Szóval, ja. Jaj. Megint mindjárt jelentkezem. Nektek egy másodperc, nekem pedig pár perc. Hello! És ennyi lett volna a videó. Itt van a kis liszt gyurma slime-unk. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok. És halihó!